A szülés után 1,5 évvel meséltem először el a szülés történetemet úgy, hogy aki hallgatott, az így igazából hallott és látott engem. És akkor azt mondta, hogy ez a történet nyilvánosságért kiállt, és akkor eldöntöttem, hogy ez nyilvánosságra fog kerülni majd ez a történet. De hát innentől még 8 év volt az, hogy ide üljek, és elmeséljem nektek. Akkoriban még egyetemisták voltunk, 25 évesen szültem az első babámat, és nehéz anyagi helyzetben voltunk, és nem volt más alternatívánk, mint hogy bemegyünk a legközelebbi kórháznak a szülészetére, és az ügyeletes orvos ott segíteni fog majd nekünk, meg a szülésznő. De valójában nem is vágytam másra, mert én addigra úgy gondoltam, hogy úgyis én fogom megszülni ezt a babát, én meg fogom tudni szülni, és a többiek meg majd ott így drukkolnak nekünk, és hogyha valami baj van, akkor ők értik a dolgokat és segítenek. Ez most már hihetetlenül naív gondolatnak tűnik így 10 évvel később, de vissza tudom magam képzelni abba fiatalkori önmagamba, aki ebben így tényleg hitt, hogy bemegy egy kórházba és segítséget fog kapni. És hát elmentem a kórházi szülésfelkészítőre, és akkor azt gondoltam, hogy én fel vagyok készülve a szülésre. És bementünk olyan 5 perces fájásokkal. Nagyon emlékszem arra, hogy ahogy ott a szülőszobába bekerültem, és akkor fel kellett venni ezt a zöld ilyen hálóinget, egyen hálóinget, és hogy ott felfeküdve erre a szülőágyra, ami valahogy mindig inkább ilyen asztalnak tűnik nekem, ott megkérdezte tőlem a szülésznő, hogy megengedem-e, hogy leborotváljon. És ez azért maradt meg nagyon, igent mondtam erre, és azért maradt meg nagyon nekem ez a kérdése, ami kicsit ilyen lényegtelen részletnek tűnik amúgy, már utólag, mert ez volt az egyetlen olyan pillanat a szülésemben, amikor úgy éreztem, hogy van választásom, és hogy egy kérdést tettek fel, amire mondhatok igent vagy nemet. És utólag egyébként megbántam, hogy igent mondtam rá, de erre úgy tudok visszatekinteni, hogy én eldöntöttem valamit, és megbántam a döntésemet, mert rosszul döntöttem, de az összes többi dolog, ami történt, az csak így velem történt, meg rajtam történt, nem pedig az én döntésem nyomán. Amikor kiderült, hogy rendben ez már a szülés, akkor persze volt rajtam CTG, meg bekötöttek egy branült, amit annak ellenére kötöttek be, hogy én jeleztem, hogy egyébként nem szeretnék oxitocint kapni. De nem is nagyon emlékszem, hogy került be, lehet, hogy csak az idő múlása miatt, de hogy ez a kanül, ez mikor került be tulajdonképpen, erre nem is emlékszem. De talán itt hasznos azt elmondani, hogy valójában nagyon sok mindenre nem emlékszem ebből a szülésből. És amire emlékszem, azt is nehéz volt összepakolni. Olyan volt ez az emlék, mint egy ilyen széttört edény, vagy egy mozaik-szerűen kellett úgy összerakni, és bizonyos dolgokra tényleg nem is emlékszem, csak azért gondolom, hogy megtörtént, mert tudom, hogy ott a protokollnak a része. Az orvos egyébként többször megvizsgált, tehát még ott a tágulási szakban, és ezek iszonyatosan fájtak egyébként ezek a vizsgálatok, és emlékszem, hogy a férjem is utólag így megosztotta velem a döbbenetét, hogy így csuklóig így eltűnt bennem a keze, és hogy ez mennyire furcsa volt, és jó volt egyébként, hogy ő így ott volt, és így, mint egy külső szemlélő, így visszaemlékezett dolgokra, mert egyrészt én ugye sok mindent töröltem, másrészt meg hogy volt ott valaki ember, aki így, aki ezt az egészet így látta, és hogy van egy ilyen kapaszkodó, hogy van egy szemtanú. A pozitív emlékeim azok a kádból valók, tehát hogy többször bementem a kádba, és akkor nagyon ott el tudtam lazulni, akkor hosszabb ideig magamra is hagytak, vagy hát a férjem volt ott, és ő itatott, meg úgy jelen volt, meg bíztatott. Arra is emlékszem, hogy ezt a branült, ezt így a könyökhajlatomba tették be, és ezt folyamatosan így ki kellett tartanom amúgy a kádból, tehát hogy voltak éppen egy ilyen kényelmetlen
helyzetet teremtett az is, mindig mondták, hogy arra vigyázzak, hogy az így ne legyen vizes, és akkor ez nem furcsa volt, hogy erre a vajudás közben így figyelni kellett. Amikor valami megváltozott, akkor ezt még csak így éreztem, és bizonyára ilyen hangokat adhattam ki, mert hogy beszaladt a folyosóról egy fiatal szülésznő, aki nem is az volt, aki egyébként hozzám be volt osztva, kitessékelt a kádból, de egyébként nem volt semmi különösebb magyarázat, hogy miért, csak így szólt, hogy most akkor fel kell feküdni oda a szülőágyra. Furcsa volt, mert ahogy bejött, talán ebből vált nyilvánvalóvá, hogy bejött az orvos, és úgy kérdőre vont minket, hogy mi folyik itt, akkor mondta, hogy hát beletolt a vízbe. És akkor talán így ebből gondolhattam, hogy akkor ez a kitolási szak. Ott zajlott ez a kitolási szak, egyébként ilyen diktált kitolás volt, tehát elmondták, hogy mit csináljak, fogjam meg a térdem, hasprés, behúny szemmel, és akkor mikor jön a fájás. Tehát így instruálták, hogy mit kell csinálni. De egyébként nagyon így figyeltem és koncentráltam, tehát ilyen szófogadóan azt csináltam, amit mondtak. Viszont mivel nem működött, nem tudott a baba kijönni, és már ott a CTG jelzett olyasmit, ami miatt így elkezdett egy ilyen nagyon ilyen készültség volt. És ilyen vészhelyzeti hangulat lett úr rá ott a szülőszobán egy idő után, és ez engem is úgy nagyon kizökkentett, nagyon elkezdtem én is stresszelni ettől. Meg már nagyon-nagyon fájt minden, és akkor bejött egy csomó ember, hogy ezt a vákuumot kell használni, és egyrészt egy csomó orvos, mert valahogy talán többen is kellenek ehhez, hogy ez így nem tudom, de mindesetre több szülészorvos is bejött, meg egy csomó, hát nyilván tanulók voltak, én ezt csak ilyen közönségnek érzékeltem, hogy így 15 ember így bejött hirtelen a szülőszobába, ahol amúgy tök mesztelenül, kicsit vizesen fázva, így ott feküdtem rajtam, nem tudom, talán még egy CTG is ott volt, vagy nem is tudom, ezzel a kanüllel, meg mindennel így kiterítve. De hogy egyébként a szülésznő így egy ideig még próbálta a melleimet így takargatni, tehát hogy ugye teljesen meztelen voltam, és volt egy ilyen kis darab ruha, amit így néha így ide tett. És aztán ez valahogy elmaradt egy idő után már ebben a nagy vészhelyzeti dologban, de hogy ez egyébként így jól esett, mert ez egy ilyen utolsó gesztusa volt annak, hogy itt amúgy itt egy ember van jelen ebben az egész szituációban, akinek van ilyenje, hogy emberi méltóság. És így odalépett hozzám egy orvos, és akkor ő, tehát mellém állva, tehát nem onnan a lábam közül beszélve, hanem odajött mellém, és akkor elmondta, hogy itt most mi fog történni, hogy ezt a vákuumos harangot így föl fogják tenni. És emlékszem, hogy az így nagyon, nagyon jó volt, hogy ilyen furcsa hangszíne volt, és azért zökkentett ki nagyon ebből az egész vészhelyzeti dologból. Én egyébként addigra már így biztos voltam benne, hogy én meg fogok halni. Tehát, hogy én most itt meg fogok halni. Már nagyon erős volt ez a fájdalom, meg ez a vészhelyzet, ez teljesen... És azt éreztem, hogy nem bírom tovább. Tehát, hogy nem bírok megküzdeni ezzel az egész fájdalommal. És talán még azt is gondolhattam, hogy a többiek sincsenek a helyzet magaslatán, mert hogy egy ilyen fejetlenség volt. És emlékszem, hogy ezt valahogy akkor kicsit biztos ilyen megváltozott tudatállapot is volt, de hogy én ezt így elfogadtam, hogy én most itt meg fogok halni, és így azért viszont így imádkoztam magam, hogy a baba élje túl, tehát hogy egy ponton túl valahogy ez lett a célja ennek a szülésnek, hogy csak a baba élje túl. És akkor ennek az orvosnak a határozottsága, meg ez a furcsa hangszíne, meg hogy egyáltalán így odajött és rám nézett, a szemembe nézett, ilyen szuggesztíven elmondta, hogy mi lesz. Tényleg olyan nyugodtan, mint aki így tudja, hogy most mi van. Tehát, hogy végre valaki így tudja, hogy miért van, és hogy mi lesz. Ott úgy valahogy visszazökkentem abba, hogy oké, meg lesz, meg fogom szülni. Vagy hát, hogy meg fog születni, valahogy így kijön ez a baba.
És akkor emlékszem, hogy elmondták ezt, hogy ez nagyon fájni fog, ahogy ezt a vákuumnak ezt a harangját fölteszik. Igen, eddigre már volt egy gátmetszés, azt kihagytam, de ugye ez körülbelül ott is így volt, hogy hát lett egy gátmetszés, de hogy így nem kérdezték, nem mondták el, hogy mi lesz, csak simán belém vágtak. Addigra már ugye én annyira kiszolgáltatva éreztem magam, és ezt az egész fájdalmat, meg halálfélelmet, ezt talán így ennek a kontextusában lehet érteni, hogy csak egy ilyen tárgyként feküdtem ott, szóval, hogy nem tudtam így mentálisan elképzelni azt, hogy ez még rosszabb lehet ez a helyzet. És amikor ezt mondták, hogy ez most nagyon fájni fog, akkor emlékszem, hogy nem hittem el. De nem azért, mert nem hittem el azt, hogy ők amúgy képesek még több fájdalmat okozni, hanem azt nem hittem el, hogy én képes lennék ennél több fájdalmat érezni. És ugye ez egy szervezetemnek ez ösztönös reakciója volt, vagy valamennyire egy ilyen tudatos döntés, hogy én itt most már nem fogok érezni semmit, de hogy valahogy így döntöttem, hogy én itt nem fogok érezni már semmit. És tényleg nem éreztem semmit egyébként. Tehát ezt a részt én már nem éreztem. Később egyébként nemi erőszak túlélők történeteiből tudom a disszociáció fogalmát, amiről azt gondolom, hogy velem ez történt, tehát, hogy ezt éltem át, hogy egyszerűen lekapcsoltam, mint egy ilyen biztonsági relé, így lecsapódott ez a fájdalomérzékelési képesség. Tulajdonképpen ez a vákuumos dolog, ez úgy nézett ki, hogy lent feltették a vákuumot, és egy ketten, így két oldalt állt két férfi, és két szülészorvos, és ők így a hasamat nyomták, így két oldalról a teljes erejükkel, tehát ezt a Kriszeler műfogást alkalmazták így teljes erővel ketten. A hasfalam az ilyen kék-zöld volt másnap, tehát hogy tele volt zúzódásokkal a hasfalam, és a babámnak pedig eltört a kulcscsontja. Tehát, hogy ez az egész, amit csináltak velünk, ez ilyen csonttörésekkel, meg zúzódásokkal együtt járó erőszakos esemény volt. És akkor ezzel a vákuummal egyébként valóban ki tudták segíteni a babát, tehát ez úgy működik, hogy úgy segít neki. A bábám később úgy magyarázta, hogy ezt a vákuumot akkor használják, amikor csak egy pici segítség kell. Tehát valószínűleg úgy bezökken oda az a fej, és akkor utána már meg tud születni. És akkor az volt, hogy le is szedték ezt a harangot, és akkor ott egyébként ez a szülésznő így megállt, parancsolt a többieknek, és mondta, hogy várjanak, és akkor ő a kezemet megfogta, és oda tette a lábam közé a babának a fejére. És akkor így mondta, hogy na itt van a feje, és hogy már itt van, már mindjárt itt van. És akkor így új erőre kaptam, tehát akkor ez segített abban, hogy kicsit így visszavegyem a kontrollt abból a szempontból, hogy itt nem csak egy tárgy vagyok, akivel így történnek a dolgok, meg így szét lehet vágni, meg lehet ütni, azt ki is hagytam a történetből. Valahogy így észhez tértem, hogy akkor én most itt megszülöm ezt a babát, tehát hogy ez még mindig egy szülés, és még mindig egy várandós nő vagyok, aki itt azért jött be, hogy megszülje ezt a babát. És hogy még életben vagyok egyébként, és hogy így meg fogom szülni a babát. Tehát, hogy ott valahogy így visszatért ez a hit, és akkor ott tényleg pár nyomással megszületett a baba. Oda tették hozzám, és egy ilyen 8-9 másodpercig így itt volt rajtam a baba, akkor persze így hát elárasztott ez a teljes boldogság, ahogy így megláttam őt, és viszont kicsivel utána elkezdtem aggódni, mert hogy nem sírt fel, és úgy a többiekkel azt éreztem, hogy valami baj van.
És láttam, hogy él és így mozog, de hogy ők elkezdtek ezen dolgozni, hogy mi van a babával. Aztán végül is őt el is vitték. És akkor kezdődött a gácsább összevarrása, ami egy 1,5 órás folyamat volt, és hát leginkább egy ilyen középkori kínzáshoz tudnám egyébként hasonlítani. Hál' Istennek végül is technikailag jól sikerült összevarni, hát nem voltak ilyen utólagos panaszaim, de hát az elbánás azért az nem volt méltó. És akkor egyébként még meg is katétereztek. Tehát, hogy ez az egész után még egy dolgot bedugtak oda. Úgyhogy még ez is volt. És akkor mindeközben ugye én folyamatosan kérdezgettem, hogy mikor láthatom már a babát, hogy mikor hozzák a babát. De hát így nem hozták, tehát hogy ott eltelt 2 óra, eltelt 3 óra, és nem hozták valahogy. És végül is, amikor átkerültem a gyermekágyas osztályra, akkor ott hozták be egy ilyen késleltetett bőrkontaktusra, és innentől, hát nem voltunk még rendben, de hogy például a szoptatás része az rendben volt. Tehát ez valószínűleg egyébként számított, ez a bőrkontaktus. Amúgy ez egy bababarát kórháznak hívja magát ez a kórház. Ilyen szempontból, tehát rooming volt, meg szoptatás támogatás volt, és utána lévő nap kezdtem ugye szembesülni így magammal valamennyire, tehát ott a tükörben, meg ilyesmi, és hogy így összerasztásodott a hajam, mert ugye napokig nem fésülködtem, meg ez a víz, meg minden oda beette magát, és hogy egy bevérzett szemekkel, kicsit bevérzett arccal, így ilyen nehezen mozogva, mint egy zombi, vagy aki egy ilyen horrorfilmből szökött, úgy néztem ki, így teljesen sokkoló volt egyébként így tükörbe nézni. Egyébként a szülés után ugye kitoltak ebben a tolószékben, és akkor valahogy ott volt anyukám, nem is tudom, hogy ő hogy került oda, de hogy még erre emlékszem, hogy ő így rám nézett, és hogy így teljesen elfehéredett, szóval, hogy ahogy ő szembesül azzal, hogy milyen állapotban vagyok. Ez egy érdekes dolog, hogy azt gondolná az ember, hogy ezután, az egész esemény után tehát szerintem, ha ezt kívülről hallja valaki, hogy ezek történtek, hogy eltörött a csontja, hogy bezúzódott a hasfalam, hogy szétvágtak, összevartak, aztán még tovább vartak, akkor azt gondolja, hogy hát ez egy ilyen borzalmas dolog, és hogy nyilvánvaló, hogy ez egy erőszakos tehát hogy ez egy bántalmazó eseménynek a leírása. De hogy egyébként én mint mindenki, én is hálás voltam az orvosoknak, tehát nem adtam át borítékot, mert nem volt pénzünk, de emlékszem, hogy például én misét mondattam később értük pár hét múlva, így a hálám kifejezéséül, és azt hiszem, hogy én ezt teljesen töröltem, tehát hogy egy csomó mindent töröltem. Ez egy ilyen trauma megküzdési mód, hogy az ember, mintha ott se lenne, mintha ott se lettem volna, mintha ez meg se történt volna, tehát mind a diszociáció, mind ezek az én módszereim és eszközeim arra, hogy ez az egész túlélhető legyen. Meg hogy ugye ott volt a baba, akiről gondoskodni kellett, tehát nem volt lehetőség arra, hogy ezzel én foglalkozzak ezzel az egésszel. Tehát én ezt teljesen eltemettem egyébként ezt az élményt magamban, és akkor kezdtem el visszaemlékezni, amikor várandós lettem a második babámmal, és felmerült ez a kérdés, hogy akkor hogyan fogok szülni. Vagyis hát az a kérdés, hogy ez a baba ez nem egy kérdés, de hogy ez a tudatosítás, hogy ez a baba meg fog születni. És emlékszem, hogy amikor várandós lettem másodikkal, akkor az egyetlen dolog, amit biztosan tudtam, hogy én soha többet nem mehetek be egy kórházba a gyerekemmel, mert hogy én nem adhatom ezeknek az embereknek a kezére a gyerekemet újra. És ez nagyon érdekes volt, hogy ahogy
visszaemlékeztem, és így elkezdtem külön választani a dolgokat. Tehát ez a visszaemlékezés, ez egyrészt ilyen mozaikszerű összepakolása, hogy mik történtek, és még miután jött. Másrészt meg egy ilyen elválasztó működés, hogy elválasztani a jót a rossztól egyrészt, másrészt meg így mert hogy most már egyébként tudok úgy emlékezni, hogy ez a születése a babámnak, és mondjuk egy születésnapon tudok arra emlékezni, hogy ő a világra jött, meg hogy örülök a babának. Tehát elválasztani a jót a rossztól, és elválasztani azt, amiről tehetek, és amiről nem tehetek. És ugye nagyon kevés dologról tehetek ebben a szülésben, mert nagyon, most azt akartam mondani, hogy nagyon kiadtam a kontrollt, de hogy valójában ki itt belépsz, hagyj fel minden reménnyel, hogy neked bármi kontrollod is lesz, tehát ezt ki lehetne írni a kórház bejáratára, mert leadtad az irataidat, leadtad az emberi méltóságodat a bejáratnál, mert ott nem kérdeznek meg, hogy szeretnél-e valamit, vagy nem. Mondom, az egyetlen, ez a borotválásnál volt, tehát igazából én 2 dologra tudok úgy tekinteni, hogy én ezt elrontottam. Az egyik az, hogy megengedtem a borotválást, a másik pedig az, hogy bementem a kórházba. Tehát, hogy én azt döntöttem el, hogy bemegyek, vagy nem megyek be, és hát én ott hittem bennük, és bementem. És amikor készültem a második szülésemre, akkor ezért volt bennem az, hogy én oda nem mehetek be, hiszen ha újra bemegyek, újra nem fognak megkérdezni, újra ki lesz téve a gyerekem annak, hogy lehet, hogy meghal, mármint, hogy tényleg ez a 6-os Apgar, ez egy rossz érték, tehát ez, hál' Istennek nem maradt fenn ilyen tartós károsodás, de hogy ez tényleg egy vészhelyzet volt, tehát ezt ki lehet mondani, hogy addigra, de hogy én ebben biztos vagyok, hogy ők sodortak ebben a helyzetben. És azért vagyok ebben biztos, mert én végig egészséges voltam a várandóság alatt, a baba végig egészséges volt. Hát egy fiatal nő voltam, tehát hogy nem volt semmilyen kockázati faktor. A vajudás is egyébként úgy rendben volt. Én ott beletoltam a vízbe, és én ott meg is szültem volna. Tehát én most azt gondolom, hogy ha ott nem izélnek engem, akkor miért ne születhetett volna meg ott a vízbe, amikor az volt. De az az igazság, hogy mindig, amikor valaki bejött, akkor valami elromlott. Nyilván ezek a fájdalmas hüvei vizsgálatok, és tehát, hogy már ott az elejétől bántottak igazából engem. Úgyhogy volt minek eszkalálódnia. És egyébként ennek az élményfeldolgozásnak volt egy olyan szakasza, egy elég hosszú szakasz volt az, hogy én azt mondogattam magamnak, vagy azt kívántam, hogy bárcsak elcserélhetném ezt az élményt egy sima csonkítással kísért csoportos nemi erőszakra, mert hogy akkor ezek ugye mind megtörténtek, mert belém vágtak, belém nyúltak, ott volt egy csomó ember, ott voltam több pucéran, és hogy viszont ez az egész nem csak a velem történt, hanem így a babámmal is történt, és hogy én ennek kitettem a gyerekemet. És igazából ezzel volt a legnehezebb szembenézni, hogy én bementem oda, és hát kiszolgáltattam a saját gyerekemet ezeknek az embereknek. És együtt tudok érezni azzal a naiv fiatal lánnyal, aki bemegy segítségért olyan emberek közé, akik egy esküt tettek, ami azzal kezdődik, hogy mindenek előtt nem ártok, de hogy valahogy ez egy korszakhatár volt az életemben, egy ilyen nagyon durva szembesülés azzal, hogy milyen szintű gonoszság létezik így itt a világban, vagy valami ilyesmi. Tehát, hogy azt éreztem, hogy ott a szülőszobán egyébként dolgozik egy erő, hogy így elhozza ezt a babát, meg dolgozik egy másik erő, ami egy ilyen sötét erő. Amikor először felismertem, hogy bántalmazás áldozata lettem, és ez 1,5 évvel a szülés után volt. Tehát ez nagyon érdekes, mert tényleg az ember hálás, és egyszerűen még egy ilyen durva esetnél sem
sem könnyű felismerni igazából ezt, hogy mi történt. És emlékszem, hogy ott akkor nagyon sírtam, amikor erre így rájöttem, hogy igazából minket itt bántottak. És akkor ez a gondolatom volt, hogy így, hát ez a mocskos vagyok gondolat, ami egy gyakori gondolata minden erőszak túlélőnek. És aztán ezt felülvizsgáltam nyilván, tehát ez csak egy ilyen korai reakció volt. És volt ez a hosszú szakasz, amikor így ezt kértem, hogy bárcsak a gyerekem, legalább a gyerekem ne lett volna a részese ennek az egész eseménynek. És hogy így megvédhettem volna őt. És egyébként most már nem gondolom ezt. Tehát most már nem gondolom azt, hogy bárcsak ne így született volna meg, mert így, tehát hogy ezt így elfogadtam, hogy ez a mi történetünk. És hogy ez az ő története is, amit egyébként mesélek neki, és az életkorának megfelelően mesélem neki, de hogy persze ő kérdez dolgokat, és hogy igen, tehát hogy ő így született meg. És most már így nem gondolom azt egyébként, hogy vannak ilyen jó meg rossz történetek, hanem hogy csak történetek vannak. És az első pillanatban ennyit tudtam a második szülésemnél, hogy én kórházba biztos, hogy nem megyek, mert hogy azt gondoltam, hogy ha bemegyek, akkor onnantól nem lesz választásom. És azt gondoltam, őszintén szólva, hogy majdnem meghalt a gyerekem, ez felnyitotta a szememet a felelősségemre, mert tudom, hogy ha tényleg meghalt volna, akkor én magamat hibáztattam volna. És arra jöttem rá, hogy ha így is úgy is én viselem a következményeket, ha így is úgy is magamat hibáztatom azért, ami történik, akkor azt szeretném, hogy viszont a választási lehetőségeim is legyenek teljes körűek, és ha én hibát követek el, az legyen az én hibám, az legyen az én döntésem, annak a következményeit viseljem, amit én döntöttem el úgy. Tehát ez a kontrollvesztés volt a legszörnyűbb nekem az előző eseményben, és emellett köteleztem el magam, hogy én szeretném a kontrollt birtokolni. És azt tudtam, hogy kórházban nem mehetek, mert valahogy nem gondoltam azt, hogy egy másik kórház vagy egy másik orvos jó, hanem az intézménnyel szemben teljesen elvesztettem a hitemet, a bizalmamat. És akkor azon kezdtem el gondolkodni, hogy hogyan lehetne úgy szülni, hogy ne kelljen bemenni egy kórházba. És én egyébként senkit nem ismertem így a környezetemből, aki otthon szült volna, számítva ugye a nagyon idős korosztályt, aki tehát az én apukámnak a testvérei még otthon születtek, de hogy a modernkori otthonszülők közül senkit nem ismertem. De biztos voltam benne, hogy itt kell valami alternatíva, úgyhogy elkezdtem ismerkedni. És az a második szülés az egyébként egy nagyon egyszerű szülés volt, és segített abban, hogy rájöjjek, hogy amúgy nagyon jól tudok szülni, hogyha hagynak szülni. Lefektettük a fiamat, és utána én elmentem WC-re, akkor már ilyen tágulási vérzést tapasztaltam, akkor kezdtem el gyanakodni, jó, akkor ez már tényleg a szülés, és akkor beültem egy kád vízbe. És talán innentől egy fél óra vagy egy óra volt, hogy hívtuk is a bábákat, tehát hogy itt egyértelműen elindult. Bennem egy olyan érzés volt, hogy én ezt a szülést nagyon akarom, hogy megszülessen a baba, és hogy tettem egy ilyen elköteleződés, hogy minden fájásra így igent fogok mondani. Tehát, hogy nem állok ellen, hanem hogy tudom, hogy ez az a jó fájdalom, ami így magával hozza a babát, és hogy végig így nagyon együttműködök majd ezzel a folyamattal. És nagyon jó volt ez a ritmus, ahogy így együtt mentem a vajúdásnak a hullámaival. Jött be a férjem, utána ugye eladhatta a fiamat, és akkor így becsatlakozott ebbe, akkor félhomály volt, ő hozott vizet, így itatott, meg a kontrakciók közben mindig csókolóztunk, ezt még
Gaskinnek a könyvében olvastam, hogy ez egy jó fájdalomcsillapító módszer, és akkor mindig ott lesmároltam őt, amikor így éreztem, hogy jön a hullám. És aztán, hogy tényleg nagyon-nagyon sokat segített. És ott voltunk kettesben, és a bábáknak már szóltunk, de a bábák nagyon lassan érkeztek, mert nagyon erős hóesés volt. Tehát, hogy így szakadt a hó, és ők nem jöttek olyan messziről, de valami 1,5 órán át jöttek, vagy 2 órán át. Hát ez a szülés meg amúgy elég gyorsan zajlott, szóval nagyon hatékony volt ez a tágulás, minden rendben volt, nem zavart ugye senki, tehát nekem ez a legfontosabb volt, hogy ne zavarjon ott senki, ne akadályozzanak benne, hogy tudják szülni. És akkor emlékszem, hogy ott éreztem ezt a megváltozást, amit az elsőnél is éreztem amúgy, csak ott utána így belezavartak. De hogy most ugye nem volt ott, aki így megzavarjon, és tudtam, hogy akkor na most fog jönni a baba, most ez a kitolási szak. És akkor volt egy ilyen 1 perces szünet, amit én arra használtam, hogy a férjemnek egy ilyen pep talkot így toltam, hogy figyelj, nincsenek itt a bábák, de hogy meg fogom szülni itt a babát, ez van, mi vagyunk. Tehát, és hogy te fogsz segíteni, mert te vagy itt. És akkor úgy kerestem a kitolási pozíciót. Először 4 kézlábra fordultam, de kádban úgy háton voltam, akkor 4 kézlábra, akkor ott egy fejes, de akkor az nem jó, akkor felgoogoltam, akkor a következőnél felálltam, és akkor mindig úgy kerestem, hogy lesz a jó. És akkor a férjemre támaszkodva így álltam, pont az egy ilyen egész jó, kényelmes dolognak tűnt, és akkor ebben a pillanatban szólalt meg a csengő, és akkor ő elrohant ajtót nyitni, és akkor én így hátra támaszkodtam a hátam mögött lévő ilyen akadálymentesítés céljából felszerelt a kád mellé, ugye egy ilyen kapaszkodóra, és kicsit ilyen félig guggoló helyzetben helyezkedtem el. És akkor szaladt be a bába, megnézte a szívhangot, és innentől kezdve egyébként 9 perc volt, hogy kibújjon a baba, tehát hogy így egy ilyen becsúszós szereléssel a végére így mégis megjött. És utána tényleg kibújt a baba, végül is ebben az álló, vagy félig guggoló helyzetben. És akkor rögtön így odaadták rám, és akkor így megszűnt minden, tehát így teljesen elárasztott a lila köd, és azt érzékeltem, hogy így a háttérben így zajlanak dolgok, tehát hogy így sürögnek, forognak az emberek, de hogy igazából csak én meg a baba vagyunk így ott. És hogy nagyon-nagyon örültem neki. Ránk tettek ilyen törölközöket, kisegítettek a kádból így ketten, egyik a babát fogta, egyik még ott lógott a zsinór, tehát hogy kellett segíteni, hogy ki tudjak onnan mászni, így a babával a kezemben. És akkor áttelepedtünk a kanapéra, és ugye ott vártuk a lepényi szakot. Amúgy ekkor jött meg a második bába, ő akkor ért oda, hozta a medencét, mindent, de hát ugye már késő volt. És aztán ugye hát megnézték a gátamat, és kiderült, hogy azért történt némi szakadás, és hogy ezt érdemes összevarni. És egyébként ez volt az egyetlen olyan része a szülésemnek, ennek a második szülésemnek, amíg előtt féltem, mert ugye nagyon rossz emlékem volt a gátvarrásról. És most már így utólag örülök amúgy, hogy ott is szakadtam és összevarták, mert ez lehetőséget adott ennek az eseménynek a rehabilitására, hogy egyébként hogy néz ki egy gátsebellátás akkor, hogyha nem ez az erőszakos módszer van, hanem az embert tiszteletben tartó ellátási modell. És akkor egyébként úgy csinálták ezt a gátsebellátást, hogy az egyik bába egy mobiltelefonnal így világított, mert ugye sötét volt, hogy őrizték a babának meg ezt az intimitást. Ugye az előzőnél fenn volt abban a kengyelben a lábam, annyira remegett, már annyira elfeledtem, mert ugye az egész szülés, meg még ez a 1,5 órás folyamatban, de nem engedték meg, hogy letegyem onnan a lábam, és hogy kvázi szünetet tartsunk, hanem csak így szidalmaztak, hogy akkor ugye minek megyek feljebb. És hogy itt az volt az első, hogy akkor befűtöttek, hogy ne fázzak, és akkor mondta bábám, hogy akkor ő így mindig mondja majd, hogy mi fog történni. Tehát, hogy az lesz, hogy csippentek, szúrok, húzok, vagy nem tudom, valamilyen 3 dolog volt. Ezáltal így tudtam, hogy mi történik igazából, és ez nagyon fontos volt egyébként így a kontrollérzet szempontjából, hogy nem csak úgy rajtam csinálnak valamit, de technikailag igen, de hogy a bevonásommal történik ez az esemény, és hogy tudom, minden egyes másodpercben tudom, hogy ott mi történik. Az, hogy így született meg a második gyerekem, és hogy mekkora kontraszt a 2 szülés között, az utólag visszagondolva, én már nem vagyok dühös amiatt, hogy
hogy ezeket az élményeket éltem át, hanem így tudok hálás lenni valójában mindegyikért, mert mindegyikből nagyon-nagyon sokat tanultam, és tehát, hogy nekem ez egy gazdagság most már hogy az élményeknek ezt a sokféleségét birtoklom, mert hogy sok tapasztalatom van a béke és az erőszak skálájának különféle pontjairól, és ezt nevezem gazdagságnak, hogy tudom, hogy milyen egy durva erőszak, tudom, hogy milyen egy nagyon békés, akár szülés, de hogy bármi. És ez úgy gondolom, hogy ez nagyon gazdagítja az életemet, ez a sok tapasztalat erről, és az a lehetőség, hogy én mindig megválaszthatom, hogy én a békét választom.